Úgy tűnik, a nagymama és nővér jól érzik magukat. Na jó, elég a szórakozásból. Ideje kiteríteni, milyen étel vár hőseinkre. Egy hamburger? Húha! Nos, mindenki kész az új kihívásunkra? Gyerünk! Nagymama a hamburger zsemlével kezdi. Igen, pirított zsemlék sokkal finomabbak. Most kell a darált hús. Nagymama húskorrókat formáz és a serpenyőbe teszi. És lenyomja egy spatulával. Kész a húspogácsa. Most egy szelet finom sajt, és persze milyen lenne a hamburger paradicsom nélkül. Jön egy hagyma, és a tetejére egy zsemle. Hűha! Nagymama nagyon végzett a feladattal. Ügyes vagy, nagymama. Most a nővér jön. Úgy tűnik, a hagyományos zsemle neki nem felel meg. Mi? Egy fánk? Hű, de finom. Most ketté vágja a fánkot. Jöhet a csokoládé. De finom. De még valami. Egy kis zselé. Olyan finom, de olyan savanyú. Most adjunk hozzá májvacukrot. Egy kis zselét és bolyós szirupot. Miért is ne? Most letakarjuk csoda hamburgerünket a zsemlével. Milyen gyönyörű. Úgy tűnik, a nagymama értékelte unokája munkáját. De Wednesday nem olyan könnyű meglepni. Ő a szokásos módon zsemlével kezdi. Természetesen feketével. Megsütjük a húsfogását, így. Hú, mit csinál Wednesday a sajtszelettel? Húha! Milyen királyul néz ki most a sajt? Egy szelet uborka? Na hát, ennek a hamburgernek mint a szája lenne, és nyelve, de valami hiányzik. Jó, hogy Wednesday mellett mindig van ott a kéz, aki minden problémában segít. Zselétsze meg! Úgy tűnik, ez kell neki. Hé, óvatosan, nagymama! Kész teljesen ártalmatlan. Most rakjuk a szemeket a hamburgerre. Hú, csak nézzétek ezt a szörnyet, olyan ijesztő, és mégis olyan étvágygerjesztő. De melyik lesz a legfinomabb? Most megtudjuk. Margó, te jössz. Ó, de éhes vagyok. Ó, ez a hamburger szokatlannak tűnik. Kóstoljuk meg. Finom. Tetszik. Akkor mi lesz a következő? Harapjunk az elsőbe. Jaj. Jaj, ez hagyma. Micsoda katyvasz. Ez a hamburger egyáltalán nem az, amit szeretnék. Na mi van itt nekünk? Ezek a kedvenc édességeim. Zselét lehet enni fánkkal? Ez az én ízlésem. Most idája kiválasztani a nyertest, és ez lesz. Ez a hamburger. Ő a nyertesünk. Gratulálunk, Wednesday. Csak én látom, vagy ez egy mosoly? Wednesday mosolyog, na hát. Hoppá, úgy tűnik, valaki szégyellős volt. Úgy tűnik, nővér és a kéz megtalálták a közös hangot. Itt az ideje, hogy a kéz hazamenjen. És itt az ideje, hogy hőseink új ételt készítsenek. Forró csokoládét. Ki nem szereti ezt a finom italt? Remélem mindenki kész. Gyerünk! Nagymama ismét neki áll főzni. Nagymama tejet önt egy fazékba. Most a kakaóport ne felejtsük el megkeverni. Ó, igen, egy tábla csokoládé még intenzívé teszi az ízét. Ó, de édes! Nagymama beleönti a forró csokoládét a jellegzetes bögréjébe. Szép munka, nagymama! És most a nővér következik. Hé, óvatosan! Itt mindent megeszel a csokoládéból. Nagymamának igaza van. Cukorból tényleg csak kevés kell. Így né? Ó! Mit csinál? Jaj, nézzétek ezt az édes szájút. Nagymama nem helyesli, hogy ennyi cukrot használ. Jó ideje tejet adni hozzá. Vigyázz! Hoppá! Igen, egyértelmű, hogy a nővérnek figyelmesebbnek kell lennie. Így már mehet bele az összes hozzávaló. Most egy kis színező. Hú, nézzétek ezt a szépséget! Ez a tejszín annyira élénk. Most egy kis édes Pringles. Íme a tálalás. Nővér mindent beleadott. De ez még nem minden. A végső simítás, tejszínhab és májva cukor. Nézzétek ezt az édességet. Igen, nővér mindent megtett. Tökéletes. Most Wednesday, te következel.
Kell egy megfelelő bögre. Kész. Nélküled nem megyünk semmire. Hűha, micsoda rémálom. Nagymama, jobb, ha megerősíted az idegeidet. Wednesday ebbe a bögrébe önti a csokoládét. Sima tejszihab. Bogyós szirup? Nagyszerű. És itt vannak a Haribo cukorkák. Ó, igen. Nézzétek ezt az egyedi tálalást. Kész a forró csokoládé. Hú, mi az? Húha, ez őrület, ez finom. Tetszik. Ó, és ez nagymama forró csokoládéja. Nagyszerű, na hát. Ó, mi ez? Furán néz ki, de kóstoljuk meg. Nem rossz. És a nyertes, igen? Nővér, te nyertél! Úgy tűnik, hőseink készen állnak egy új kivívásra. Mi vár rájuk ezúttal? Sült krumpli! Sokféleképpen lehet elkészíteni és tálalni. Most megtudjuk, melyik utat választják hőseink. Természetesen először meg kell hámozni a krumplit. Ó, mi folyik itt? Na hát, nővér nagyon szokatlan módszert választott a krumpli hámozására. Nagymama elégedetlen. De hogy is lehetne kedvenc unokájára haragudni? Most ki kell szedni a krumplit. Így né. A nővér speciális késszel vágja a krumplit. Nézzétek ezt a szépséget. Itt az ideje, hogy színt adjunk neki. Ó, milyen élénk színek! Adjunk olajat, és mehet is a mi színes krumplink a serpegyőbe. Nagyszerű! Forró olajnál mindig különösen óvatosnak kell lenni. Hé, vigyázz! Szépen kirakjuk a színes krumplikat a tányérra. Nézzétek, milyen élénk sült krumpli lett nővérnek! Nagymama az étel legklasszikusabb változatát készíti elő, és néha a klasszikus változat a legjobb. Ó, igen, sült krumpli és ketchup. Ezt az ízt mindenki ismeri gyerekkora óta. Mi lehetne ennél jobb? Szép munka, nagymama! Nos, mivel lep meg minket Wednesday? Az ő krumplija már meg van sütve. Úgy tűnik, szokásos tálalás vár ránk. Na hát, mi ez? Ó ne, úgy tűnik, Wednesday összekeverte az oldalakat. Nagymama, jobb, ha ezt nem nézed. Ez nem való gyenge idegzetűeknek. Fú, hol is tartottunk? Ó igen, sült krumpli. Wednesday feketére festi a krumplit. Hú, de gyönyörű. Úgy tűnik, nővér értékelte Wednesday ételét. Most lássuk, Margó hogyan értékeli. Nos, mi van itt nekünk? Hű, ez a krumpli. Egy kicsit megégett. Megégett, tényleg? Nem rossz az íze. És ketchupa? Egyszerűen szuper. Ó, ezt nem hiszem, hogy magam fogom visszatartani, és mindent megeszem az utolsó darabig. Nyami, most a következő versenyző. Nem rossz, de így még finomabb lesz. Nos, viszlát, krumpli. Ó, nagyszerű. Úgy tűnik, egy kicsit sokat ettem. De még van egy harmadik fogás. Milyen gyönyörű étel. Igen, nagyon finom. Ő az utolsó darab. Hoppá! Ne aggódj. Awesome! Jól vagyok. Igen. Wow! Jól vagyok, jól vagyok. Nos, srácok, minden kész a következő próbára? Akkor lássuk. Palacsinta! Ó, de finom. Remélem, hőseink tudják, hogyan kell elkészíteni ezt a csodás ételt. Sokféle módja van. Nos, gyerünk, nagymama! Mint mindig, elsőnek ő veszi kezébe a főzést. Óvatosan önti a palacsinta tésztát a serpenyőbe. Látod? Milyen piros színű a héja? Meg lehet fordítani. Ez a palacsinta tökéletes. Ennyit ér a sok éves tapasztalat. Wednesday, mi van veled? Ó, úgy tűnik, nem megy neked a kész segítsége nélkül.
Fekete színező? Hát persze, ki is kételkedne benne, hiszen ő Wednesday. Nézzétek ezt a színt. Ő úgy tűnik egy kicsit elragadtatta magát. Térjünk vissza a palacsintákhoz. Ő de gyönyörű. Igen, a fekete étel mindig olyan stílusosan néz ki. Neked mi a kedvenc színed? Idd meg kommentben, és talán következő videódban a te kedvenc színedből készítünk ételt. Eközben nővér úgy tűnik valami érdekeset forgat a fejében. Palacsinta, ez egy igazi művészet. Valahogy ez a szín egyáltalán nem akar összejönni. Jaj. Jaj. Egyenesen a szemébe ment. Remélem minden rendben. Igen, minden rendben. Ilyenkor a legfontosabb, hogy ne adjuk fel a nehézségek ellenére sem, igaz? Sikerül. Hűha, ez egy unikorn is. Csak nézzétek ezt a szépséget. Igen, ilyenkor annyira büszke a nagymama az unokájára. És a nagymama mit csinál? Úgy tűnik, egy jól bevárt recept vár ránk. Palacsinta, vajjal és juharsziruppal. Ó, csorog a nyálunk. Szerintem Wednesday palacsintája is megsült. Igen, szokatlannak tűnik. Wednesday hozzáadja a kedvenc bogyós szirupját. Ez... Pókok. Nyugi nagymama, ezek a pókok csokoládéból vannak. Nos, Margó, ideje megkóstolni a versenyzőink fogását. Mi ez? Úgy néz ki. Ó, rémisztő. Oké, kóstoljuk meg a palacsintát. Nem rossz. Mi következik most? Hú, de finom. Egyszerűen szuper. Ó, és miféle szépség ez? Egy unikorn is? Milyen édes, és milyen finom. Oké, azt hiszem kiválasztottam a nyertest. Íme ő. Gratulálunk, nővér. Megérdemled ezt a győzelmet. Hurrá! Mi? Barnival a kutyánkkal fogunk főzni? Hol kezdjem? Ó, egy folyékony középű tortát szeretnék. Ó, ez könnyű. Remek ötletem van. Neki látok a torta elkészítésének. Először is nyomjunk krémet a tortára. Elkenjük egy spatulával, bár a nyelvvel sokkal kényelmesebb lenne. Több rétegben rakjuk össze a tortát. Most egy tápkonzerv segítségével lyukat készítünk a közepébe. Nemrég ettem egy nagy ebédet, és a konzerv üres. Nagyszerű! Most szükségem van egy mancs alakú zselét cukorkákra. Egy égő segítségével folyékony állapotra olvasztjuk őket. Most öntjük a folyékony zselét a torta közepében lévő lyukba. Dani azt mondta, hogy folyékony legyen a közepe. Tegyük be a tetejét a darab tortával. Kész is van! Wow, wow! Megnyomjuk a mancsokat. Van egy remek ötletem. Most belemártom a színes cukorkába. A vicces lábnyomokat hagyok az egész tortán, amelyek színes cukorkákból készült kutyamancsok formájában vannak. Hát, ez egy kicsit nagyon furcsa. Hát, mi történik itt? Csinálnunk kell egy lyukat a torta közepén. Így né, nagyszerű. Most beleöntök kék csoki pasztát. Olyan, mint a víz. Apró zselét cápáknak kell úszkálniuk a vízben. Maradt egy zselé? De nincs több hely, akkor megeszem. Most M&M's-re van szükségem. Kiválasztjuk a kék cukorkákat és kiöntjük őket. Most díszítsük a tortát kék M&M cukorkákkal körben. Milyen finomra sikerült. Ó, Barney, játszani akarsz? Rendben, fuss, hozd el a labdát. Milyen finom. Mi ez? Ki dobta a labdát a tortámba? Barney, mit csinálsz? Ó, ez az én labdám, jaj. Itt van a labda, jó fiú vagyok. Ó, ne, Barney,
Te vagy a rossz fiú, aki tönkretette a tortámat. Már csak egy darab huba-buba rágom maradt. Talán tudok belőle csinálni valamit. Nézzük, mit tudok. Próbáljuk meg becsomagolni rágóval az egész tortát, hogy elrejtsük a pusztítást. Hát, így a torta kezd sokkal jobban kinézni. Most öntsük a rágózselét a tortába. Nagyon finom. Danny értékelni fogja a rágós tortámat. Hurrá! Mindannyian tudtatok tortát készíteni. Milyen nagyszerű, kezdjük ezzel a rózsaszín tortával. Kivesszünk egy darabot. Ó, folyik belőle a zselé, mint a rajzon. És ez milyen menő. Most kóstoljuk meg a kék tortát. Istenem, annyi csoki paszta. Olyan jól néz ki. Wow, milyen király, ez nagyon tetszik. És most kóstoljuk meg Barney tortáját. Jó munkát végzett. Van benne valami nagyon finom. Fantasztikus. Vuf, vuf, az én tortám nyer. Én vagyok a világ legjobb séfkutyája. Most mit szeretnék? Ó, ezt! Pattogatott kukoricát. Ó, igen, ez egy jó ötlet. Milyen nagyszerű, én készítem a legjobb pattogatott kukoricát Dannynek. Öntsük a kukorica szemeket a serpenyőbe. Ó, pontosan elfelejtettem valamit. Ezt bele kell adnunk. A kedvenc kutyakajámat. Olyan finom, már most irigykedem Dannyre. Barney? Ó. Most öntsük a pattogatott kukoricát a tálba. Cseréljük le a macicát, hogy Danny tudja, ő is megeheti. Ó, milyen aranyos. Nagyszerűen csinálod, Barney. Én is elkezdem a pattogatott kukoricát készíteni Dannynek. Van egy zseniális ötletem. Használni fogom a majva cukrot. Hogyha megolvad, akkor nagyon-nagyon finom lesz. Annyira jó lesz, Dannynek ez lesz az új kedvenc étele. Finomnak tűnik. Bármit készítetek belőle, amit csak akarok. Színes pattogatott kukoricagolyókat csinálok. Most ráöntsük rá az eperszirupot, hogy szuper édesek legyenek. Még egy kis színes szúrócukor. És az étel készen van. Wendy, te készítettél valamit? A séf étele király. Nekem pedig sima pattogatott kukoricám van. Van egy ötletem. Teszek még kukoricaszemet a pattogatott kukoricagépbe. És gyorsabban elkészül, ha dinamitot teszek bele. Wow! Nagyon sok popcorn! Úristen, mit gondoltak? Wendy, nézz fel! Valami repül feléd. Wendy, ébredj fel! Jó. Oh, nagyjából a pattogatott kukorica kész. Hol kezdjem? Fényesnek tűnik, mókás ez. Hát, de az íze nem annyira jó. Mi van itt? Furcsán néz ki. Ennek a pattogatott kukoricának olyan íze van, mint a kutyáledelnek. És most nézzük ezt. Úristen, ilyet még soha nem láttam. Ez nagyon finom. Biztos, hogy ő nyert. Én nyertem. Ez a győzelem túl könnyű volt számomra. Most mit szeretnék enni? Nem is tudom. Ó, egy burgert. Mi? Burger? Nagyszerű ötlet. Kezdjük el a darált húst készíteni a húspogácsához. Kis baltákkal aprítsuk fel a húst darált húsnak. Ennyi. Kész is a friss darált hús. Formázzuk a húspogácsát és megsütjük egy serpenyőben. A sajt, és mehet a kedvenc kutyáledelem.
Fedjük le a zsemlével. Ez az enyém, kész. Becsomagolom a burgert. Mi? A kutyának nagyobb burgere van, mint nekem? Ezt nem lehet. Most kitalálok valamit. Szükségem lesz néhány csokoládé fagylaltra. Öntsük le csoki sziroppal. Tejjel. És már kész is. Bele a turmix gépbe. És most pedig mixeljük össze. Tegyük a burgert egy pohár csokoládé turmixra, és szúrjuk bele egy szívószálat. Dani ez biztosan tetszeni fog. A séf, ez zseniális! Egyszerre lehet inni és enni. Egy fánkból készítek édesburgert. Segítség kell, nem tudom kinyitni. Ó, Barni, segíts! Nagyon éles karmai vannak. Gyerünk! Szuper! Most kiízzuk az ananászgyűrűt. Néhány ananászgyűrű, szivárványzselé, majd újra ananász. És öntsük le epersziruppal. Fedjük le a fánk másik felével. Hoppá! Nagyszerű munkát végeztetek, a csodálatos burgerek főztetek. A legnagyobbal szeretném kezdeni. Fúj! Kutya elledeles burger megint? De hát én ember vagyok. Mi van itt? Ez király. Itt egy turmix és rajta egy burger. Még soha nem láttam ilyet. Finom. Itt megpróbálni a legszokatlanabb fánkburgert. Wow, ez egy édes burger. Ez tényleg nagyon finom. Határozottan ő a győztes. Juhú! Az enyém a győzelem. Az első kulinár. Add a szemüvegem, légy szíves. Fánkot szeretnék. Csinálsz nekem? Lássuk csak. Igen, csinálok. Kész vagyok. Én szívesen készítek neked fánkot. Először betöltöm a tésztát a fánksütőbe. Minden helyet kihasználok. Ennyi. Most becsukom. És várok egy kicsit. Én pedig tökéletes szivárványos fogok készíteni, mert egyszerű fánkok annyira unalmasak. Az enyém lesz a legrózsásabb, legmokásabb, és persze a legfinomabb. Mindenképpen megnyerem ezt a kihívást. Ó, milyen ügyes vagy. Sikerülni fog. De mi lesz veled? Természetesen a fekete fánkok a legfinomabbak. De hiányzik valami. Persze egy ízletes szós. Kész! Segíts nekem ebben! Oké. Ó, micsoda rémálom! Félek tőle! Kérem a tálat. Most van hova önteni az eperszószt. És ezt fogom használni most. Így kényelmesebb lesz díszíteni a fánkokat. Ez az, amire szükségem van. Fel kell vidítanom őket. Ó, mi ez? Mi ez a piros folyadék? Ez csak eperszósz. Ó, mennyire megijesztettél. Ez vicces volt, ugye? Most a szósszal és a legfinomabb jégkémmel fogom díszíteni a fánkjaimat. A dekoráció egyszerűen brilliáns. Gyönyörűek és finomak lettek. Inkább félelmetesek. Az én gyönyörű fánkjaim pedig készen vannak. Kirakom és megszorom őket porcukorral. Ez egy klasszikus, nagyon ízletes recept. Igen, ez az, ami kell. Nézd! Nagyon jó. Annie! Nézd meg, milyen fánkokat készítettem. Ezek a legrózsásabbak. Nagyon szépek. Ez nagyon látványosak. Te egy igazi szakács vagy. Még szeretném szórni őket csoki szósszal. Nem nyílik ki. Milyen szoros a fedél. Ne! Hoppá! Oké, így fogom szórni őket. Így készülnek a legfinomabb fánkok. Edd meg, drágám! Milyen finom! Ez egy nagyon különleges fánk és vicces. Megkóstolom.
Egészen ízletes, olyan szép, tetszik. Ez az, amit nekem kell. És ezek? Olyan egyszerűek. Szerintem megkóstolok egyet. Alapjába véve rendben van. Igen, nem lett. Lehet enni. Hí, de finomak ezek. Olyan illatuk van, mint a szivárványnak. Megkóstolom őket. Nyertem. Nagyon örülök. Hogyan nyílnak ki? Tésztát akarok. Készíts el nekem. Már forrásban van a víz, szóval gyorsan elkészítem, ez lesz a legfinomabb tészta. Majdnem kész. Csak megfőzöm. Ó, mi van itt nekem? Ó, valószínűleg forró. Add a kezed, és most segíts kideríteni, hogy felförte a víz. Köszi, látom, hogy felfort. Megégetted a kezem? Nem, nagyon forró volt. Szóval a víz kész, beleteszem a tésztát a lábasba, és megfőzöm. A víz kész. Mit fogsz csinálni? Szerintem magam készítem el a tésztát. Ó, belenyúltam a lisztbe, de nem baj. Még egy kicsit vicces is. Így már jobb. Kirakom a lisztet a tésztadeszkára, és készítek egy igazi késszel készült tésztát. Mindenképpen kell hozzá tojás és só. Most pedig dagasztani fogom a tésztát. Nem könnyű, persze, de nagyon finom lesz. Nekem lesz a legkülönlegesebb tésztám. Elkészítem az egyes darabokat, és persze hozzáadok ételfestéket. Ennyi. Szivárványszínű lesz a tésztám. Legszebb a lila tészta, és most egy darabot fogok formázni belőle. Hát lesz belőle több is. Most kis darabkákra vágom. És persze használok reszelőt. Ez adja meg majd a formáját. Nos, megy a tészta az edénybe. Ó, milyen kreatív vagy, milyen okos kislány. Szóval az én tésztám már kész. Akkor valószínűleg ketchupot kell hozzáadni. Ó, nem látok semmit. A szemüvegem. Ez egyáltalán ketchup, vagy nem? Még ki lehet belőle nyomni valamit? Nagyi, hadd segítsek. Ki kell nyitni. Tartsd. Ó, szerintem mindent bekentünk ketchuppal. Ó. Szerintem mindent bekentünk ketchuppal. Igen, ez határozottan ketchup. Haha, ez vicces. Óvatosabbnak kell lennünk, ne neves. Elkészítem a tésztámat. Így sokkal jobb. Már kész, most tegyük a tányérra, valami egyértelműen hiányzik innen. Ezért kérek, most szablé varázsoljuk a tésztát. A tintehal tintája, amire szükségem van. A fekete soha nem ártott még. Finomra fogom csinálni a tésztámat. Ó, milyen fekete humor. Egy gyönyörű tészta. Most ez az, ami kell. Egyetlen, ami hiányzik, a piros. Adjunk hozzá ketchupot. Ráöntöm. Olyan szép lett. Szemekkel még jobban mutat. Ó, mi ez? Ő mindig ilyen. Mindig ezt csinálja. Nekem szivárványos tésztám lett. Már csak enni kell. Kóstold meg. Mi ez a furcsa étel? Meg kell kóstolnom, de őszintén szólva nem akarom. Nem néz ki finomnak. Fúj, undorító. Ó, ezt a tésztát szeretném. Ez finom. Szívesen megnézem ezt a tésztát. Ez az, ami kell nekem. Ez a tészta annyira szép. Ilyen tésztát kell enni. Ez a nyertes. Szuper, legyőztelek. El kell készítenünk valamit. Inni akarok. Finomat és édeset. Kész. Kész vagy? Kész vagyok. Ó, majdnem elestem. Mi van ott? Megvan. Készítek neked egy italt. Kezdem? Oké. Szóval fogok néhány nagyon szép savanyú cukorkát.
Segíteni fognak az ötletem megvalósításában. Beteszem őket a formába, és egy színes csoda lesz. Azért vettem őket, mert annyira szépek. Ó, elfogyta. Hát rendben, a kesztyű a helyen van. Beteszem őket a sütőbe. Kicsit fel kell melegíteni őket. Oké, ennyi. Itt az ideje lehűteni az ételemet. Kiveszem a formából. Ó, milyen szépek lettek. Ó, igen, egy pompás pohár kell. Kaptam néhány nyílinszínű poharat. Most veszek M&M's-et, és persze szín szerint szétválogatom. Így lesz szép. Wow! Milyen finom! Hozzáadom az M&M's az italhoz, és persze töltök hozzá Sprite-ot. Milyen édes, finom koktél! Még finomlabb lesz tejszíhabbal. Nagyon klassz! Most egy kis szépségszórás? Már csak szívószálak kellenek. Valami csodaszép! Az unokámnak egy nagyon egészséges zellert koktélt fogok készíteni. Az egészet beteszem, azt hiszem meg tudunk csinálni. Fúj, undorító! Jill valószínűleg nem fogja szeretni. Nos, a legegészségesebb koktél az unokámnak kész. Szép és tele van vitaminnal. Tettelére egy zellerszálat és egy szívószálat teszek. Nagyon klassz, nem? No. Nem. Kész. Egy poharat. Fogok egy rendes poharat, és persze bekenem epersziruppal. Itt öntsek ide. Talán Sprite-ot. Persze, hozzáadom a színezőt, és minden megfelelő szívószállal elkeverem. Kész, segíts! Okay. Ó, ismét mennyire megijesztettél, Wednesday, vedd el! Kész, siess! Nagyon köszi, kész. A tejszínha pont jó hozzá. Nagyon hasonlít egy agyra, de a hatás kedvéért ráöntök piros szirupot, teszek egy szemet, és egy pókot a tetejére. Ez finom, tökéletes. Hát, mindenkinek más az ízlése. Próbáld ki az enyémet. Milyen szép! Megkóstolom ezt a koktélt egyébként. Nagyon jó. Finom. És ez? Fúj! Ezt meg sem kóstolom. Ezt kérem. Milyen finom. Ehető pohár. Annyira savanyú. De az ital nagyon finom. Azt hiszem, ez nyer. Iszom még egyet. Hurrá! Ismét nyertem! Nagyon örülök. És most mi lesz? Most salátát szeretnénk. Ilyet pirítóssal. Igen, persze. Nem probléma. Értem. Fogom a salátaleveleket, és letépkedem őket. Ó. Itt ajánlasz nekem. Köszi, de ne játsz ezzel. Ezekre a zöld levelekre szükségem van. Annyira egészségesek, finomak, csodás saláta lesz belőle. És ez csodás hús. Ezt fel kell darabolni, pont megfelelő lesz a salátához. Most szépen elrendezem. Cézár szalátát készítek, szóval paradicsomra is szükségem lesz. Még nincs elég pirítós. A pirítós az, ami kell egy ilyen csodás salátához, meg egy kis sajt az íz kedvéért. Nagyon csodás. Most készen vagyok. És te? Én egész szépen haladok. Ilyen vicces formákat fogok használni. Kivágok figurákat uborkából, retekből és paprikából. Igen, nagyon szép. És felhúzom egy nyársra. Készítek egy salátakebabot. Milyen szél! Inkább nem kérdezem, hogy mit főzöl. Milyen vicces! Most egy csokrot fogok készíteni. Egy csodás, finom salátacsokor lesz belőle. És az illata? Szuper!
Egyáltalán nem vicces. Ó, piros paprika. Pont most kell nekem. Felszeletelem, ki kell szedni a magokat, és a salátát kell a helyükre tenni. Az uborkát is karikára vágom. Nagyon szeretem ezeket a késeket. Elkészítek egy nagyon szép, vicces arcot, ami harap. Talán szépen elrendezem a saláta szörnyeket egy tányéron. Nekem minden kész. Válaszd az enyémet! Mennyi étel! Ó, nyársak! Érdekes saláta! Őszintén szólva nem nagyon finom. Mit eltek még? És mik ezek az arcok? Mi ez a fekete dolog? Ez egy olívabogyó. Undorító az íze, rettenetes. Milyen saláta ez? Sajt és csirke? Igen, ez az nyertes. Igen, nyertem, nagyszerű szakács vagyok. Kíváncsi vagyok, milyen ételt készített benne az első tesztre. Hű, görögdinnye? De hogyan lehet érdekesen készíteni görögdinnyét? Nézzük. Mi az ötleted, Emma? Biztosan tudsz valami más kitalálni. Hé, vigyázz! Hoppá, úgy tűnik Emmának most sokkal kevesebb lehetősége van a görögdinnye elkészítésére. De még mindig ki lehet találni valamit. Pontosan. Klassz szerszámok, de hogyan segítenek ezek a görögdinnyével? Nem, ez határozottan nem jó. És ez sem. Nem. Vödör? Félek megkérdezni, mire kell. Fúj, ez a görögdinnye már annyi port gyűjtött össze. Határozottan nem ehető többé. Emma, ezt ki fogod dobni, ugye? Jaj, ne! Egy ilyen ételt akar bennek találni? Micsoda borzalom. Igen, nagymama csalódott. Itt az ideje megmutatni Emmának, milyen egy gyönyörű görögdinnye tálalás. Gyerünk! Remek! Itt az ideje kinyitni a görögdinnyét és megnézni. Hű, a görögdinnye tökéletesen meg lett tisztítva. Szép munka, nagymama. Most veszünk egy speciális kést, hogy szépen felvágjuk. Hű. A görögdinnye tökéletesen. Ennyi? Úgy tűnik maradt egy felesleges darab. Miért ne ennénk meg? Hát itt a mi séfünk, Betty. Figyeljük jól, mert egy igazi mester dolgozik. Hű, milyen szokatlan forma? Ez egy igazi műalkotás. Most Betty egy kicsit többet vág a széléről. Most így? Még valami hiányzik. És ha így próbálod, ó igen. Ez nem görögdinnye, ez maga a töké. Bravo, Betty! Mindhárom étel készen áll, ami azt jelenti, hogy itt az ideje választani. Hű, mennyire klasszul néz ki minden! Kezdjük ezzel az étellel! Milyen lédús darab! A görögdinnye héj nélkül szuper! Határozottan tetszik! Szóval mi ez? Ez egy vicc? Van némi kosz rajta? Milyen undorító! Hű, de ez már más! Kóstoljuk meg! Kíváncsi vagyok, vajon bennek tetszeni fog a Betty étele. Hát, úgy tűnik egy darab nem volt elég neki. Ez már jó jel. Úgy tűnik a választás nagymama és Betty étele között van. Igen, a mi séfünk nyer. Gratulálok Bettynek. Méltó, ami a legfontosabb megérdemelt győzelem. Mit mondjak, mester? Egy új kihívás? És ez? Mi? Egy meglepetés tojás? Hű, és hogyan lehet ezt készíteni? Nem tudom. Mi is lehetne egyszerűbb? Kell ez és ez. Hogyan kell ezt elkészítenem? Persze lehet így is próbálkozni, vagy akár így is. Ó, jaj, ne! Ó, úgy néz ki, nagymama tojása kijött a héjából. És mit csináljak most? Ó, persze. És egy ötlete van, kiöntjük a tojás maradékát, és a héját megtartjuk. Még hasznos lesz. Egy kis zselatén, és adjunk hozzá vizet. Dobunk bele egy darab kivit, és összekeverjük. Aztán ugyanezt meg kell csinálni, de más színekkel. Hű, milyen különböző, gyönyörű színek. Most felszívjuk a folyadékot a fecskendőbe. Így. Remek.
És most jól jön a héj. Felváltja, öntjük bele a különböző színű folyadékokat. Szuper! De Betty úgy tűnik nem nyűgözi le. Most megmutatom, milyen egy igazi tojás meglepetéssel. Először is olvasszuk meg a fehér csokoládét, így. Tökéletes csokoládékrém lett. 3 különböző edénybe öntjük. És mindegyikhez adunk egy kis színt. Keverjük. 2, 3. Most szükségünk van egy speciális formára a tojás videóban. Beleöntjük a csoki krémünket. Felrázzuk. És már csak le kell hűteni. Kinyitjuk. És igen, pont erre van szükségünk. Tejszínhabot és tölteléket adunk a héjába. Bezárjuk. És voilà! A világ legjobb meglepetés tojásai készen állnak. Ó, ideje lehámozni a héjat, és megnézni az eredményemet. Igen, azt hiszem Bettynek jobban fog tetszeni. Csak nézzétek ezt a szépséget. Ó, Emma, mit csinálsz? Úgy tűnik semmit. Igen, Emmának tényleg ki kell találnia, mit fog mutatni bennek. Nagyon kevés idő van hátra. Úgy tűnik ez a meglepetés, ami a tojásban lesz. Vagy egy lufi van? Érti valaki, mint töri a fejét? Mi? Nutella? Miért keni be Emma ezt a lufit nutellával? Annyi kérdésem van. Csak egy dolog biztos. Nutellával még a lufi is finomnak néz ki. Mégis érdekes lenne tudni, mit jelent ez az egész. Most az utolsó simítás egy édes szórás. De ez még mindig nem ehető. Itt az idő. Ideje, hogy Ben döntsön. 1, 2, 3. Ezzel kezdem. Hű, mennyi szín? Ez zselé? Nem szeretem annyira a zselét, de összességében nem rossz. Szóval mi van itt? Igen. Hű, mennyi tejszínhab. Imádom. És a csokoládé egyszerűen elolvad a számban. Egyszerűen szuper. Milyen hatalmas desszert. Hű, Emma tényleg csak egy tréfa volt az egész? Hát legalább a meglepetés valóságos. Bár azt sugja, hogy ez nem elég a győzelemhez. Ki fog nyerni, Ben? Persze, Betty étele nyert. Hurrá, újabb magabiztos győzelem. Bravo! És mi vár ránk a harmadik tesztben? Egy fánk? Remek! Remélem a résztvevőinknek van elég tapasztalatuk a fánkok készítésében, és lenyűgöznek minket kulináris képességeikkel. Nos, Betty maga biztosan kezdi el a tészta készítését. Persze egy ilyen profinak, mint ő, semmi sem egyszerűbb. És most felveri. Micsoda kézügyesség. A tészta majdnem kész, már csak egy kicsi van hátra. Egy nagy darab tésztát több kicsire vágunk. Várj, miért csinálja ezt, Betty? Sok fánkot fog sütni? Most színezéket ad. Egy darab tésztához. Ó, hű! Milyen szép! Még egy kicsit gyúrjunk a tésztadarabot, és most nyújtsuk ki. Jól kinyújtjuk a nyújtófával, így. Úgy tűnik, most minden világossá vált. Kinyújtjuk a többi különböző színre festett darabot, és egymásra helyezzük. Most mindezt egy nagy szivárványos tésztadarabbá alakítjuk. Remek! Aztán így megcsavarjuk. Betty, micsoda szépség! Ó, milyen friss alma! Szükségem lesz rá. Miért vágja nagymama az almát? Emma, jobb, ha a saját ételeddel foglalkozol. Vigyázz, nagymama, Emma most megeszi az összes hozzávalódat. Ó, úgy tűnik, a tolvajunkat leleplezték. Szóval mit csináljunk vele? Gondolkodnom kell. Ó, igen, nincs jobb módja a csínytevő megtanítása, mint jó öreg tréfa. Ó, tarts ki, Emma. Most az almaédesség helyett egy friss hagyma keserűsége vár rád. Ó, ez undorító! Talán ez a tréfa egy kicsit észhez téríti Emmát? Hé, ébredj fel, Emma! Itt az ideje, hogy elkezd főzni a fánkodat? Mit csinálsz? Érdekes módja annak, hogy a fánka megfelelő formát kapja. A lényeg, hogy működjön.
Adj hozzá tejszínhabot. Nem rossz. Egy kis cukorka a tetejére, az extra ízért. Igen, sajnos csak egy kicsi. Hát ez rendben van, így is jó lesz. Most Emma nyugodtan visszatérhet a telefonjához. És mi van nagymama ételével? Hű, nagymama egy almát szúr egy pálcára, és belemártja az almát a tésztába. És mindezt forró olajba lehet küldeni. Csak pár perc és... Hű, milyen finomnak néz ki. Öntsük le a szépséget csokoládé sziruppal. Remek! A séfünk már majdnem minden kész van. Betty felvágja, és úgy néz ki, tölteléket fog hozzáadni. Mennyi krém! Egy kis szórás. Tökéletes. És most mindent felülről lefedünk. Kész! Hé! Emma! Tulajdonképpen már kezdünk. Bocsi! Ki nyer a harmadik tesztben? Úgy tűnik Ben Betty funkjával szeretne kezdeni. Olyan nagy! Annyi krém van benne. Úgy néz ki, túl nagy és túl sok krém van benne. Ez a funk olyan finom volt. Most Emma funkja következik. Meg kell mondjam, jól néz ki. Megkóstoljuk. Nem rossz. És végül nagymama funkja. Nos, Ben, mit mondasz? Nagyon jó! Igen, határozottan tetszett neki, és megszületett döntés a győztesről. Gratulálunk nagymamának! Ez egy megérdemelt győzelem! Hurrá! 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 Köszönöm! Enid, hagyd abba! Derítsük ki, mit szeretne Britney! Már meg is rajzoltam a képet. Nézd, ez egy koktél! Egy ilyen szép, finom koktélt szeretnék. Nagymama? Itt vagyok. Itt. Épp egy sütőtököt akartam hozni. Már tudom, hogy a legeslegegészségesebb koktélt fogom készíteni az unokámnak. Britney mutatja, hogy határozottan hiányoznak belőle a vitaminok. Ezért egy zöldséges koktélt készítek egy sütőtökben. És most jöhet egy kis turmix. Ez egy kicsit nehéz. Köszi, Enid. Mindjárt. Köszi, Enid. Lássuk, mit kaptam. Nagyszerű. Már csak a szívószálakat kell beleszúrni. Nagymama, nagyszerű vagy. De a zöldséges koktél tuti nem jó. De mit tegyek? Csinálok egy remek koktélt. Öntsünk tejszínhabot az egyik turmix képbe. De a másikba tegyünk aludni egy csomó zselés mackót. Olyan finomak. Most kell egy kis fanta. Mindent öntsünk a zselés mackókra. Készen álltok egy fantázia fürdőre? Most össze kell kevernünk mindent. Itt a tejszínhab már készen is van, és maga a koktél is. Már csak mindent egy pohárba kell önteni. És most a tejszínhab. Gyerünk! Hát akkor csak használom a kezem. És most öntsünk rá eperszirupot. És még több nerd cukorkát. Olyan fényesek és szépek. Kész a koktélom. Most én főzök. Ez az összes színes szemetet el kell távolítani. A helyére pedig a saját hozzávalóimat teszem. Én megalkotom a védjegyes koktélomat. Csak a bájitalaimra van szükségem, hiszen a kémia mindent megold. Csak egy pár anyagra van szükségem a tökéletes koktélhoz. Britney ezt még biztosan nem próbálta. Amen. Igen, mindent belerakok. Oh, really? Azt a Wednesday, te egy igazi tudós vagy. Ne zavarj, már nincs sok hátra. Már megtöltöttem a poharat a fő koktéllal. Már csak a titkos összetevőket kell elkészíteni. Csak össze kell kevernem az egészet. Hoppá, úgy tűnik, hogy mindent rosszul csináltam, de még élek. Már csak a titkos összetevőt kell hozzáadnom. Szuper! Kész, Britney, megkóstolhatod.
Azt a... Minden koktél olyan király. Ezzel szeretném kezdeni. Ó, ez nagyon savanyú, ez egy rémálom. Bocsi. Kíváncsi vagyok, mi van itt. Fúj! Undorító! Nem, Britney, mit lettél? Bocsánat, nagymama. A te koktélod nagyon ízetlen. És most ezt a koktélt szeretném megkóstolni. Olyan finomnak néz ki. És nagy és irizáló. Értékeljük. Nagyon finom, tetszik. Kimerem jelenteni, hogy ez nyert. Szóval az én koktélom. Én nyertem. Köszönöm, kis húgom. Ezúttal valami érdekeset találtam ki. Tekercseket szeretnék. Megcsináljátok? Olyan finomnak néznek ki. Hol kezdjem? Én leszek az első. Vegyünk norit, és most a rizst. Szuper! A rizst egyenletesen eloszlassuk a norin. Tudjátok, hány tekercset készítetek életek során? Nagyon sokat. És persze az én tekercseim rózsaszínűek lesznek. És most kell valami a töltelékhez. Fúj, undorító. Avokádós és mangós tekercseket fogok készíteni. Az aztán tényleg finom lesz. Igen, nagyon jó lesz. Megmutatom a végyes technikámat a gyümölcsök felszeleteléséhez. És most mindent feltekerek. Hihetetlenül szép lesz. És remélem hihetetlenül finom is. Ennyi. Megcsináltam. Egy kis sárga és fehér krém. Finom és édes lesz. Úgyhogy mindent epersziruppal tálalok. Ez gúnyolódás. Hadd mutassam meg, hogyan kell helyesen tekercseket csinálni. Valójában nincs is benne semmi bonyolult. Szükségünk lesz rizsre. Csak egy golyót kell formázni belőle. Most ért egy jövőbeli látomás. Pontosan, mindent úgy fog csinálni, hogy akartam. Ezek a nóri darabkák nagyon aranyosak. Díszítsünk egy másik golyót is norival. És most ki kell raknunk a kaviárt. Ők határozottan a tekercseim szemeibe fog nézni. Már csak a túrót kell hozzáadni. Vele tudok egy aranyos pókháló mintát rajzolni. És még egy kis piros paprika. Már csak mindent a tárra kell tenni. Tessék, itt van a kis koporsom. Tökéletes. Kitekerítjük a tekercseket, és hozzáadjuk a wasabit. Már végeztem. Azt a Istenem! A te tekercseid olyan finomak. És mit csináljak? Már rég el kellett volna kezdenünk, mielőtt a kicsi Britney sírni kezd. Rájöttem, hogy kell tekercseket készíteni. A lényeg a nóri, a rizs, hogy lehet halat és néhány uborkát. Szükségem van még egy kis túróra is. Igen, ennyi elég. Most mindent összetekerünk. Túl sok a töltelék. Jaj. Nem már. Oké. Inkább csinálok egy tortát. Nagyon jó lesz. Teszünk norit az aljára, aztán még rizst. Szuper. Most kenjük rá a túrós sajtot. Nagyszerű. Már csak ki kell rakni az uborka tölteléket és a sok vörös halat. Tökéletes. Egy kis penót a tetejére. Fantasztikus. Lehet tálalni Britneynek. Tetszett? Tessék, Britney. Azt a annyi tekercs. Nagyszerű. Melyikkel kezdjem? Most látok ilyet először. Ez egy torta. Inkább kipróbálom. Minden szétesett a kezembe. Ez szörnyű. Most csupa kosz lett a kezem. Akkor nézzük ezt. Azt ez király.
És a krém a tetején édes. Nézzük! Próbáljuk ki ezt a rózsaszín szószt. Ez nagyon finom. Enid, nagyszerű vagy. És mi van itt? És milyen az íze? Ez a rizs olyan unalmas. Egyáltalán nem tetszik. Nekem megint Eddie étele tetszett a legjobban. Szép munka! Juhú, el sem hiszem. Megint mindenkit legyőztem. Kíváncsi vagyok, mit szeretne ezúttal a kicsi Britney. Ó, ezek kekszek? A rajz nagyon szép, de vajon a hősünk meg tudják küzdeni a kekszet? Mindenki beleegyezett, szóval kezdjük. Szuper, meg tudom csinálni. Keksztésztát készítek. Liszt kell. Öntsünk még a tálba. Enid, hagyd abba. Már nem kell liszt. Fel kell törni egy tojást, ennyi? Érted? Igen, most egy kis tejet kell öntenem. Nagyszerű. Töltsd fel. És most kiöntöm a cukrot. Milyen édes. Már csak össze kell keverni mindent. Azt is meg tudom csinálni. Ó, a tészta olyan nyúlós lesz, nehéz kevernem. Enid, várj egy percet, most kell egy kis liszt. Nem, most a kézzel gyújt össze az egészet. Ez király! Kész! Ez olyan, mint a slime. Már csak nyújtófával ki kell nyújtani. Nagyszerű! Nagyon király tésztaréteg lett. Most ki kell szaggatni a kekszeket. Pillangó alakúakat szeretnék. Olyan jól sikerült. Most mindent beteszek a sütőbe. Szükségem van rá, hogy a kekszeim megsüljenek. Kíváncsi vagyok, hány fokot állítsak be. Nem is tudom. Maximumra. Szuper! Az én sütőim már a sütőben vannak, és a tiétek? Enid, ne zavarj! A legfinomabb keksz receptjét keresem. Ó, igen, ez nekem való. Pontosan így kell. Kakaó kell. Wednesday, adsz a kakaóból? Ó, persze, nagymama. Hozzáadom a csomag maradékát. Thanks. Tessék. Ó, nekem is kell. Hol az összes kakaó? Tényleg elfogyott? Hát jó, fogom a csokoládét. Nem rosszabb a kakaónál. Apró csoki darabokat török a kekszembe. Finomnak kell lennie. Hol a csoki? Egy perc elfordult, Enid már mindent megevett. Rendben, keverjük össze mindent. És most formázzuk a kekszeket. Olyan szép, Enid, ne nyújj hozzá. Be kell tennem mindent a sütőbe. Nyisd ki a sütőt. Mártsuk bele a kekszeinket. Szuper, már csak a megfelelő számot kell beállítani. És lehet egy kicsit szúnyogálni. Ó, nem, mi ez az éget szag? Ó, ne! Ó, ne, a kis... ezek jók. De, Enid, nagyon sajnálom. De mi történt? Miért ilyen feketék? Az én kekszém megégtek, nagymama! Olyan szomorú vagyok. Nem akarja majd az éget kekszet. Ó, zseni vagy! Nagyszerű. Egy probléma megoldva. Most tedd a kekszeket a kosárba, és egy kis forró tej sem lesz felesleges. Nálam minden készen áll. Én a világ legfinomabb kekszeit fogom elkészíteni. Csak még több csokoládét kell olvasztanom. Most tegyük a kekszeket egy nyásra, és mártsuk be az olvasztott csokoládéba. Ez tényleg finom és szép lesz. Szórjuk meg színes szórócukorral. Vele biztos finom lesz minden. Nagyszerű! Minden kekszem készen van. Lemaradok. Itt az ideje, hogy én is kekszet készítsek. Adjunk egy kis tüzet. Szuper! Most gyűrjük össze minden morzsává. Ez egy édes, csak is piskótaföld lesz. Most hozzá kell adni egy kis tejszínhabot. Egy réteg morzsa, egy réteg krém. Most jönnek a zselés kukacok.
Már csak le kell önteni a tálat csoki szúppal. Nice. Nagyon jó lesz. Nagyon jól néz ki. Persze most keksdíszt kell készítenem. Ezek Oreo sírkövek lesznek. Eltávolítjuk az egyik felét, és rájuk a töltelékre, hogy rip. És most szúrjuk bele az ehető földbe. Pár édes csont és lapát a kukacok kiásásához. Kész. Britney, megkóstolhatod. Hűha, milyen finom minden. Mi ez? Nem olyan néz ki, mint a keksz. Még egy lapát is van itt. Nézzük. Úgy néz ki, mint egy temető. Wow, ez nagyon finom. És mi van itt? Ezek a pillangók olyan aranyosak. Ki akarom próbálni. Jaj, ez undorító. A keksz megégett. Ups, és a csokoládé alá rejtették. Ez Enid? Ez egy tréfa? Ó, és mi van itt? Azt a keksz. Pont úgy, ahogy én rajzoltam. Kóstoljuk meg. Sok is. De mit válasszak? Wednesday nyert. A győzelem nyilvánvaló. Imádok főzős kihívásokat nézni. Annyira viccesek. Szeretnék még görögdinnyét. Nem már! Ne! Elfogyott a görögdinnyém. Ne! Mind megettem. De szeretnék még. Van egy ötletem. Lehetne egy saját főzős kihívásom. Gyerünk! Mi az? Aztán görögdinnyék? De mit csináljunk vele? Igen, görögdinnyét akarok. Készítsétek el. Benne vagytok a főzős kihívásomba. Aztán kész, Britney. Azt hiszem, én kezdek. Először is levágjuk a dinnye tetejét. Ennyi. És eljutottunk a dinnye húsához. Ezt egy botmixerrel kell összeturmixolni. Én pont olyan vagyok, mint a főnök. Miley, óvatosan kell lenned. Csupa görög dinnye lettem. Összekente a kedvenc ünnepi blúzomat. Ez mind a ti turmix gépetek hibája. Bocsi, nagymama, hol is tartottam? Erre nekem mindenképp szükségem van. Ugyanez az egész szerkezet Skittles-zel. Remek, hogy az összes íz el van osztva. Mindegyiket használni akarom a görög dinnyémhez. Hadd mondjam el az ötletemet. Egy zselis görög dinnyém lesz Skittles-zel. A kis Britney imádja a Skittles és a görög dinnyét, szóval miért ne kombinálnám? Betesszük az összes Skittles a dinnyébe. Kész! Most kell egy zselatinos keveréket készítenünk, hogy a dinnyelé zselévé változzon. Már elkészítettem a zselatint, és beleöntöm a dinnyébe. Működnie kell. De hogy hűtöm le? Wow! Miley nem fogja bánni, ha kölcsön veszek egy mentolos mentoszt. Nem hiszem, hogy észreveszi. De a mentolos mentos friss leheletének le kell hűtenie a zselét a dinnye belsejében. Aztán hirtelen olyan hideg lett. Hűvösödik. A séf megint kitalált valamit. Nekem is van egy remek ötletem. Mézes zselét csinálok, és beleöntöm egy görög dinnyébe. Finom lesz. Huba-bubából akarok készíteni zselét. Sok van belőle. Most meg kell olvasztani a rágót. A szupergyors Takis chips van az aktatáskámban. De nem adhatok belőle nagymamának egy kicsit. Kipróbálom. Mi az? Miért ég a nyelvem? És lángol a szám. Igen, szuper nagymama, pont erre volt szükségem. Kiolvasztott az egész babubát. Figyelmeztetni kellene az édességeid mellékhatására, Miley. Nagymama, bocsi. Kérsz egy csokit? Tessék. Megbocsátok, nagyon kell most a csoki. Most fordítsuk meg a hubabubás üveget a görög dinnyévé. Sikerült, nagymama. Te mit találtál ki? Én egy csokis görög dinnyét csinálok. A receptem nagyon egyszerű. Így főzött nekem az én nagymamám. Fel kell vágni a dinnyét 3 szög alakú darabokra, majd minden 3 szög alakú darabot 3 rétegre vágni. Majd óvatosan kivesszük a középső dinnyehúst. De először meg kell olvasztanunk a csokit. Amikor a csoki megolvad, előkészítünk mindent a töltelékhez. Kezdésnek nyomjuk a tejszínhabot egy tálba. Most nyomjuk hozzá az olvasztott csokit. Ennyi elég, és keverjük össze az egészet.
Azt a csokikrém finom lett. Megtöltjük a dinnyét csokikrémmel. Micsoda finom étel. Kóstold meg! Azt a olyan sok finomság. Hol kezdjem? A szemem majd kiugrik. Ó, pontosan, ezzel a dinnyével kezdek. Mi ez? Csokikrém? Ez király! Ez nagyon tetszik. Még soha nem próbáltam ilyet. Mi van még itt? Nézzük. Pontosan. Ezt akarom, nézzük. Egy dinnyes zselis és csomó Skittles van benne. Ez király. Tetszik. Nem szeretem ezt a dinnyét. Wow, ez nagyon finom. Most ki akarom próbálni ezt a dinnyét, amin egy hatalmas üveg van a tetején. Wow. Annyi folyékony töltelék van benne. Nagyon finom. Ez tetszik. Még buborékot is tudok fújni a töltelékből. Ez király. El van döntve. Millie nővér nyer. Komolyan? Pedig mi nagyon próbálkoztunk. Megosztom a receptet, tényleg finom. Most tésztát akarok. Annyira éhes vagyok, hogy már nem bírok több dinnyét enni. Persze, kicsim, készítsünk elő mindent. Speciális tésztát használok. Ez itt kanóli. Nagyon is nagyon finomak. Az összes kanólit egy kerek formába tesszük. Most mindegyikbe teszünk egy darab sajtot. És már csak a tetejét kell megkenni paradicsompürével, hogy még finomabb legyen. Pontosan így. De van egy ötletem. Kell még sajt. A tetejére akarok sajtot reszelni. A nagymamáknak is megvannak a maguk trükkjei. Nézzétek, milyen ügyesen tud reszelni a fogsorom. Tökéletes. Jobb, mint egy reszelő. Most már biztosan beteltem a tésztát a sütőbe. Nagymam már mindent előkészített? Azonnal látszik, hogy az amatőrök álltak a tűzhely mellett. Én profiként magam készítem el a tésztát. Sőt, van egy bevált receptem egy olasz barátomtól. A tésztát ételszínezékkel kell színezni, hogy fényes és színes legyen. Saját tésztát akarok készíteni garnélával. A kis Britneynek ezt értékelnie kell. Most a tésztát nagyon vékonyra kell nyújtani. A színes tésztát egyenlő csíkokra fogom vágni. Nagyszerű, tökéletesen így. Tökéletes. Már előkészítettem és kinyújtottam egy réteg sima tésztát. Most ráteríthetjük a színes tésztacsíkokat. Most mindent összenyújtunk egy nyújtófával. Nézd, milyen jól működik. Rákenjük a tölteléket. Nekem garnéla lesz benne. Pontosan így. A tésztát most egyenlő darabokra vágjuk, hogy aztán gyönyörű, édességformájú tésztákat készíthessünk. És most olajban kisütjük. Amikor minden kész, tányérra lehet tenni. Nagyon szép lett. Hiányoztam? Az én tésztám kész? Nézzétek, milyen kedves lett. Amíg a sütőből hoztam, majdnem megettem magam, Miley. Te mit csinálsz? Fel kell fornom egy kis vizet. És kész. Most veszünk instant tésztát. Beleöntjük az összes fűszert. És ráöntjük a forró vizet. Már csak össze kell keverni és tálalni Britneynek. Kész! Istenem! Minden olyan finomnak tűnik. Hol kezdjem? Pontosan. Ki akarom próbálni ezeket a cukorkákat. Finomnak tűnnek. De várj, az ízük szörnyű. Ez nem tetszik. Kóstoljuk meg, mi van itt. Ez kínai tészta. Finomnak kell lennie. Kóstoljuk meg. De finom. De ez csípős. Csípős. Fúj, ez túl sok volt. Nem akarok több ilyen csípőset enni.
Ó, ez finomnak tűnik. Kóstoljuk meg! Istenem! Úgy néz ki, mint egy torta. Ó, wow! És ez tényleg finom. Annyira ízlik. A győzelmet határozottan ennek a tésztának adom. Tényleg, hurrá! Az enyém a győzelem, annyira örülök. Befejeztem a rajzot. Most megmutatom. Csokit akarok. Istenem, királyétel. Örömmel készítek csokit a kis húgomnak. Még megfelelő formáim is vannak. Ez egy szív alakú forma, nagyon édes. Minden szívbe teszünk M&M's, és most mindegyikbe teszünk egy zselés mackót. Ó, pontosan így. És most a tetejére öntjük a szénsavas karamelt. Nagyon finom. És most minden formában nutellát öntünk. Imádom. Britney is imádja, neki is tetszeni fog. Ide egy kis nutella. És ide. És még több nutella. Most betesszük az egészet dermedni a hűtőbe. Nem sokára találkozunk, csokik. Sziasztok! Ó, kicsim, milyen kedves! Szép munka! Én is kitaláltam, mit csinálok a Meet Britneynek. Először is betesszük a különböző csokikat a sütőbe. Beütekerjük a hőfokot, és egy kicsit a sütőben hagyjuk, hogy a csoki megolvadjon. Ez az idő alatt felaprítom a bogyós gyümölcsöket. Friss epret vágunk. Nagyon jó. Ó! És itt az ideje kivenni a csokit. Lássuk, mi történt. Pontosan úgy néz ki, ahogy akartam. A csoki megolvadt. Most egy kötőtűvel összekeverjük az összes csokit. Azt a milyen szép. És finom is. Kivesszük a kötőtünket. Most epret és áfonyát adunk a csokihoz. Nem csak finom, de egészséges, bogyós gyümölcsös csokit is kapok. Remek, minden készen. Nos, az ideje, hogy megmutassak egy igazán finom csokit. Nézzétek, mi történt velem. Ez egy porózós türkisz csoki. Ételcsillámban fogom lefesteni, hogy gyönyörűen csillogjon. Elképesztő. Jött egy ötlet. Az óceánt és a strandot szeretném ábrázolni ezen a gyönyörű csokin. A hullámok habját fehér csokiból készítjük, és megszórjuk cukorral. És megszórjuk kekszmorzsával, hogy a homokat ábrázoljuk a strandon. Már csak néhány részletet kell hozzáadnunk, gyöngyök és kagylók. És mindjárt kész van. Most fogjuk a második csokit és megkenjük magyarókrémmel. Óvatosan bekenjük az egész csokit. Most lefedjük a második csokival. Elkészült a kézműves csoki. Kemény fiú, majdnem elfelejtkeztem az enyémről. Nekem is minden készen van. Ez egy álom! Sok csoki és minden csak nekem! Szuper! Ezekkel a szív alakú csokikkal kezdem. Ez karamell így robban? Nagyszerű! Most ezt a bogyós csokit gyümölcsökkel. De finom! Ez remek kombináció. Már csak az utolsó csoki van. Hihetetlenül szép. Még kár megkóstolni, de nem tudok leállni. Ez nagyon finom. De kit válasszak? Oké, ez a csoki nyert, ő a legjobb. Juhu, én nyertem, Britney, köszönöm, én vagyok a legjobb, hallottátok?